Forog. Tapsot kérek kollégától. Aztán. Hoppá! Remélem így fog kezdődni az adás. Hát ez úgyis az izomról szól. Mehetünk? Ez a műsor. Micsoda kezdés, tényleg. Nagyon boldogok vagyunk már szilveszterkor is, mindenkinek Még nagyon... nem ittunk. Még nem ittunk, de valószínűleg fogunk. Annyi, hogy korábban veszük föl, de tartunk mostantól Mondjuk én szilveszter. ezután ittam volna, Az biztos. amiről beszélünk. Először is engedjétek meg, hogy nagyon-nagyon boldog új évet kívánjunk majd mindenkinek 2 napra mosthoz képest, amikor látjátok ezt az adást, és megköszönjük nektek azt, hogy egész évben 24-ben velünk voltatok, és reméljük így lesz ez 25-ben is, hiszen folytatódik a lap timing minden szinten, és a mai adásban egy nagyon-nagyon különleges autót hoztunk nektek, ami még a fiúknak is picit okozott feladatot. Nekem is, én nagyon sokat remektem, mert tudom az árát, hogy fogja kibírni a kört, illetve a köröket a Balatonparkon, hiszen ezen a hétvégén természetesen miután hónap utolsó anyaga van, ezért Balatonon vagyunk. Már is kezdünk Ferrari. Nem ittál még biztosan? Ez úgyse vágja ki Roland, már is kezdünk, Ferrari lesz a műsorban. Kis köztalkat, na. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. Most, hogy lementek a főcímek, reklámok és minden egyéb, Csabi, hozzád fordulnék első körben. Ugye volt szerencsém tavaly nyáron, vagy idén nyáron, mert még 24 van, igen. Idén nyáron a Ferrari Challenge-en ott közvetíteni, meg rendetlenkedni, sőt utána tesztnapokon is, tehát láttam nagyon sok ilyenből versenyautót. Ugye tudjuk, hogy ez egy nagyon új fejlesztés, V6-os motor, meg hibrid, a versenyautó nem az egy másik kérdés, spórolásból ott kivették. De egy nagyon különleges autó, és az, hogy ilyet hoz nekünk valaki a Balatonra, azt gondolom, hogy ez önmagában is egy nagyon becsülendő és nagyon menő dolog. Úgyhogy kicsit először mutasd be az autó történetét, meg azt, hogy jutott el hozzánk. Jó, hát igen, az új 296-os, ami már annyira nem új, ugye most már 1-2 éve a piacon van, meg lehet rendelni. Ez az első ebben a méretosztályban Ferrari-nál milyen hibrid hátsókerékhajtású autó. Ugye itt egy 2,9 literes V6-os, de nagyon lapos 120 fokos hengerszögű V6-os turbomotor van benne, ami önmagában is azt hiszem 660 lóerő környéke, plusz egy elektromos hajtás. Ugye ez egy hibrid autó, egy plug-in hibrid autó, de ugye ez egy ilyen performance hibrid, tehát nem az a lényege, hogy most tud 25 km-t menni elektromosan, egyébként kb. 25 km-t tud menni elektromosan is. Mekkora élmény lett egy Ferrari-val elektromosan? Bocsánat. Ugye, egyébként bocsánat, használják, én tudom, mert ugye ilyen rendezvényen voltam, és volt több olyan megjegyzés, hogy ő ilyet akart, és mikor az asszony megtudta, hogy csöndbe ki lehet vele menni a lakóparkból, és utána beindítani, akkor engedte megvenni. Óriási. Ugye, hogy ne az legyen, hogy a szomszéd, aki hanem szép csöndbe, elmentél, és onnantól, óriási. És így meg lehet venni. Szóval használják. De nem ez a lényege, hanem inkább a teljesítmény, hiszen 830 lóerő a rendszer teljesítmény, beteg. Viszont így már összkerékhajtáson? Nem. Minden csak hátra? Hátulhajt. Ez hátulhajt. Az SF90, ami 1000 lóerős, annak van összkerékhajtása. Ez hátulhajt. Nagyon megy az autó. Ugye 2.9 alatt van 100-on, azt hiszem 7.2 alatt 200-on. 3.30 plusz a végsebessége. Bődületesen megy. Ugye már az előd modell, az F8 Tributo is elképesztő teljesítményű volt, és gyönyörű hangú. Itt mindenki attól félt, hogy milyen lesz a hangzás, mert ugye ez már csak V6-os.
el kell, hogy mondjam, hogy nagyon jó az autó hangzása. Kívül alig van hangja, de bent sokkal intenzívebb a hangélmény, azt kell, hogy mondjam, és elképesztő a teljesítmény. Ugye itt is a Manettinoval különböző üzemmódokat lehet állítani a menetstabilizátorba is, illetve egyébként is lehet a hajtásláncot is különböző szintre állítani, hogy most hibrid, vagy most sport, vagy performance, qualifying, vagy éppen mit akarsz, de iszonyatosan megy az autó. Ugye közúton is volt szerencsém ilyen tesztvezetéseket csinálni valamelyik évben, amikor olyan programunk volt, és úristen, tehát a 200-hoz nem kell nyomni a gáz, csak gondolsz rá, és 200-zal megy. Azt mondják. Nem, hát itt láttuk, te nem tudod. Igen, én nem tudhatom, de hogy beteg, ahogy megy az autó. Úgyhogy nagyon izgalmas, és egy kedves ismerős. Még szerencsé, hogy Németországban ennyi Ferrari kurzust vezetsz. Ugye? Nagy mázli. Egy kedves ismerősnek az autója ez, akinek van egyébként más csodaszép autója is, és már köszönhettünk neki más autókat is laptiming tekintetében. Most már még kedvesebb. Ami szintén mérföldkő volt adott időszakban, sőt, még színe is volt, ami zöld volt. De most egy ilyen újabb zöld árnyalatot hozott el nekünk, és egy ilyen egyedi, mert ezt egyedibe lett összeállítva ez az autó, mert zöld, meg a karbonszínek, meg a sárga dekoráció, ezt ő a saját ízlésének szerint konfigurálta és rendelte, hát ennek is köszönhető, hogy azért a lista árta egy picit még arrébb csúszott az autó értéke. Jani, amikor megtudtuk, hogy jön ez az autó, ugye Csabi írta a csoportba, akkor emlékszem, hogy az egyik pillanatban mindannyian ilyen de jó, de király, és rögtön jön a felismerés, hogy de gyorsan kell vele majd menni. Hogy amikor egy ilyen autót odahoznak, egy ilyen értéket, akkor mennyire remeg a boka, hogy azért ezt le kell vinni a talajra, ezt a 830 lóerőt. Hát annyira nem a kocsi miatt remeg, hanem ugye ő vele, aki hozta az autót, hogy Csabi nagyon jóban van. Tehát hogy nem akarunk ilyen rossz élményt, vagy mit tudom, olyan tök senkivel se azért nem hol lehet? Nem az, csak hogy tényleg, igen, tehát hogy nagyon rendes, és hogy már ez a többedik ilyen autó, amit átadott, hogy próbáljuk ki, és ráadásul nagyon jó volt, mert a kisfiát kihozta, lelkesen álltak a pálya mellett, hogy na mit megy a kocsi. Tehát hogy ő is azt várta, hogy vajon ez mit megy. Mert tényleg utcán azért más egy ilyennel járni. Alapvetően én már SF90-ről is volt szó, ott már biztos, hogy jobban remegne, mert az már gyakorlatilag felszáll, meg én jobban félek egy olyantól, mint a Tesla Model S Plaid, amivel tudod, hogy egyenesbe tudsz majd menni, majd ki tudja, hogy állunk meg. Itt azért tudtam, hogy főleg mivel Csabi mesélte, hogy egy pályaprogramot is csinált már vele, hogy az a kocsi marha jó. Tehát, hogy inkább azt vártam, hogy tényleg mennyire jó akár egy Porsche-hez képest, és inkább ez az izgalom volt bennem, hogy na, meg az 830 lóerővel még nem mentünk, akkor vajon ez milyen lesz? Ennyi felvezetés után, akkor nézzük meg, hogy Csabi mit ment az autóval. ...210 a rajt után.
A többiek itt azt mondták, hogy csendes gyilkos, és tényleg azt is éreztük, hogy csendes gyilkos, mert a V6-os Iker-turbo hibrid miatt olyan túl nagy hangja nem volt, de azért viszonylag gyorsan ideértél. Nem, nagyon gyorsan ideértem, az az igazság. Tehát, igen, ő egy nagyon különleges autó, mert teljesen egyedi fényezés. Nézd meg ezt a zöld karbont, Igen. zöld szövésű karbon, kicsit durva. Kicsit beteg is. Kicsit durva. Gyönyörű ez az autó, ugye ez egyedi fényezés, de egyébként ugye ez egy 296-os, ráadásul abból is egy nyitható tetejű, de ez igazándiból nem számított a kör során, elképesztő. Az a könnyedsége, hogy leadja ezt a 830 lóerőt, ez nagyon durva. Azt hallottam, aztán erősítsd meg, hogy igazam van vagy nem, hogy féktávokon nyikkan a kerék, tehát annyira meg tudsz érkezni, hogy ilyen eszeveszett fékhatások lehetnek, mert csak azt hallottuk, hogy most ez sok vagy nem sok, de miután minden kanyarban ez volt, gondolom nem sok, hanem ez a jó. Nem sok, állsz a féken és szépen teszi a dolgát, minden keréken szabályozza maximális fékerőt, csúszás határon. Ugye ezen utcai gumi van 4S, tehát abból egy nagyon jó sportos gumi, de utcai használatra, hát az nyilvánvalóan azért limitálja az autó határait, vagy hogy mondjam a kanyarban a tapadását, meg féktávon is. Meg hát olyan tempó van egyenesbe, itt a tribün mögötti egyenesbe is még a 240-et láttam a műszerfalon, tehát hogy figyelj, észnél kell lenni, hogy hol fékezel. Hát a rajt után 210 valamit ment, amit még láttam a féktáv előtt, tehát hogy egyes kanyar előtt már bőven meg volt, úgyhogy halad a gép, de gyönyörűen, annyira magától értetődően adja le ezt a teljesítményt. Sokan azt hiszik, hogy ez egy agresszív állat, egy vadló, de megdöbbentő, ezt már rendezvényen is tapasztaltam, de ilyenkor is, hogy elhiteti veled, hogy ezt olyan könnyen lehet kezelni. Na, szokás szerint először mondom az időt, 1:31.303, hát abszolút idő, ezt azért nem kell nagyon sokáig magyaráznom. A szakítási sebesség az 255 km/h, ez rögtön nagyon fájdalmas. Először az alapélmények, hogy milyen volt, aztán mondom még a kérdéseimet. Alapvetően szerintem jó volt, nagyon jó vezethető ez az autó, tehát a Ferrarinál minden egyes generációnál nagyon nagy ugrások vannak így az evolúcióban, és az utóbbi 2-3 generáció szerintem elképesztően sokat fejlődött vezethetőség terén, és hiába ez a bődületes teljesítmény nagyon harmonikusan viszi át, és a hibrid és a benzinnek az összhangja az tényleg nagyon jó, úgyhogy a vezethetőség szuper. Hát a teljesítmény az vége láthatatlan gyakorlatilag, tehát hogy nagyon észre kell menni. Elektronika segít általában, de ugye én azért gyakorlatilag kikapcsoltam, hogy tényleg ne az fogja az autót, hanem amennyire lehet menjünk vele, de hát azért észné kell lenni, az az igazság. Az egyik izgalmas rész, hogy a rajt utáni, tehát gyakorlatilag a rajtból, álló helyzetből eléred bőven a 200-at, és még bele is mondod a kamerába, tehát ráérsz erre féktávon. Igen, ugye azon szoktunk nézni, hogy mit álló rajtból eléri a 200-at, és általában nem szokták, hát ez bőven megfutott a kényelmesen, és úgy, hogy meg is áll és be is fordul. Úgyhogy figyelj, ez nagyon-nagyon durva ez a gyorsulás, úgy hiába kétkerékhajtás, ahogy kicsit meglendül, és oké, jó gumik is vannak rajta, de nem semi-slick, de ennek ellenére nagyon-nagyon jó volt, úgyhogy pillanatokon belül nagyon gyorsan megy. A másik, amit észrevettem, hogy versenyautós stílusú benne a váltás és a váltási idő is, tehát mintha rángatná is a kocsit, és annyira gyorsan vált sebességet, hogy ez ilyen én ilyet versenyautóban láttam csak korábban. Igen, ugye a váltója is ilyen 8 fokozatú váltó van benne, és ugye a qualifying módban minden nagyon élesen, tehát a vezetési élménye az abszolút versenyautós, ha úgy nézed. Oké, nyilván annál sokkal lágyabb, meg ugye ne felejtsük el, ez egy Spider, tehát hogy effektív, egy nyitható tetejű autó, úgyhogy a coupé az egy picivel könnyebb, azt hiszem 70 kg a különbség, mondjuk ez hatalmas nagy változást nem hozna, hozzátéve, hogy így se nehéz, mert 1540 kg a önsúlya a Spidernek, ami azért nagyon-nagyon jónak számít. Súlypontban egyébként a coupé az picit harmonikusabb, mert az 60-40, ez 59,5 és 40,5. Úgyhogy figyelj, tényleg nagyon-nagyon jó vezetni az autót, úgyhogy tetszett kifejezetten.
Még egy összehasonlítás, ugye a GT3-hoz tudjuk csak hasonlítani a legjobb idő miatt. Mind a két szektorban 7 tizeddel mentél gyorsabban, mint a GT3-mal, és ugye jócskán magasabb a maximális sebessége. Már a múltkori BMW-nek is egy picit magasabb volt, ugye, azóta 2.41, ez meg 2.55, de az érdekes, hogy konstansan 7 tizeddel gyorsabb. A kérdésem arra irányul, hogy ha a GT3-ból mondjuk RS lenne, és mondjuk egy olyan zöld, mint ami, az fel tudná venni ezzel a versenyt, vagy ez egyszerűen annyira kilóg jelenleg az itt vezetett autókból, hogy nehéz olyat hozni, amit most ezt meg tudja fogni? Szerintem az új GT3 RS, az kanyarba ennél gyorsabb sokkal, tehát kanyarba annak olyan tapadása van, az aktuális RS-nek olyannal még nem mentünk a műsorba, 992-vel, de én már ezen a pályán is mentem vele, szerencsére nem keveset. Az kanyarba az meg tudja verni, egyenesbe ezt a teljesítményt nem tudja, hát jó, de ott 525 lóerőről beszélgetünk, nem 830-ról, tehát egyenesbe az nem megy úgy ez az autó, úgyhogy ott lemaradna, a kanyargós részen viszont gyorsabb egyértelműen, meg az még sokkal versenyautósabb, még precízebb, még pontosabb, tehát bocsánat, az én olvasatomban még Porsche-sabb nyilvánvalóan, ugye, de hát ez egy Spider, egy utcai cruisingolós autó, ne felejtsük 830 lóerővel. Na akkor nézzük meg, hogy János mit tudott ezzel ellen a kör ellen. A sebesség támogatója a Bex csapágywebáruháza. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A műsor támogatója a Székely Csemege. Hoztak életbe! Azt a szentségét! Azért a rém kellemetlen, amikor a BMW-s félversenycipőjébe csúszkál ki Ez a nem is ez az utca így. kitolja magát egy Ferrariból. Jánosom, Csabi már értékelte, de azért tőle is nagyon kíváncsi vagyok, hogy ez azért megint mérföldkő és hogy mekkora élmény. Hú, nagyon beteg, nagyon beteg. A célba majd lehet be is tudjuk vágni, mert ment a hangom. Azt a Újjongtál, vagy volt egy káromkodás? Hát meg én nem tudom, hogy álltam meg, de megáll. Tehát, hogy nem mertem lenézni mennyi, mert a kanyar előtt volt 2.40, azt hiszem. Pont, hogy ott elkezdtem törni. Brutálisan megy, és halálkonstans csinálja, amit kell csinálnia. Ugye egy picit több tapadást még elbírnám, picit hiányoltam néha a kanyartempót, de annyira kezesen lehet irányítani. Tehát az elején így 400 000 euró, mondom, hogy egy kicsit olyan óvatosabban, de aztán mindent megcsinálni. Elkezd nem remegni a boka után? Hiába tudod, hogy mekkora értéket Igen, tehát ahogy elkezdte azt csinálni mindenre, amit én számítottam, mondom, kicsit megúszik, mi van? Annyira, ekkora mozdulatokkal kiveszed a csúszásból, és az egész ilyen zseniális, tehát hogy tényleg
Ilyenkor azért kiderül, hogy a lovacskás márka az tud autót gyártani. Hát eddig is tudtuk, de tudjuk, hogy ez meg a Porsche ugye miért akkora dolog, és az, hogy ez most már ez egy alap Ferrari, tehát hogy nagyon durva. Ez az elektromos rásegítés is hogy iszonyatosan erős, tehát hogy ebbe a hátsó egyenesbe is annyival mentem, mint soha, tehát hogy brutálisan megy, és mindenhonnan megáll, tehát ez a döbbenet, és még jobban megállna, ha még erősebb gumi lenne rajta. Neked is először az eredmény, Jani, 1.31.452, ami azt jelenti, hogy másfél tized csak a különbség kettőtök között, és pont fordítva, mint ahogy a BMW-vel volt egy hónappal ezelőtt, itt még minimálissal te vezettél az első szektor után, az egy fél tized volt az előny, és ugye abból lett a másfél tized hátrány. Egy hónappal ezelőtt is a kommentelők nagyon dicsérték, hogy milyen menő, hogy nullából beleülve ismeretlenül is ennyire közel tudtok menni, hiszen ott is ez a másfél tized volt a különbség, és most is 830 lóerővel sikerült ennyire közel menni egymáshoz. És igen meglepő, hogy ahhoz képest, hogy a második szektorban kaptál ki, ez egyébként főleg a sikánnak, meg a hetes kanyarban lévő váltásnak köszönhető, tiéd a magasabb sebesség, szakítás sebesség, és ugye ez nyilván most a legnagyobb sebességünk, ami 259 km/h. Kicsit összehúzom magam, hogy 260. Igen, milyen volt a kör, Jánosom? Roli kilassítja az ábrázatomat a féktávonot, hogy gyakorlatilag egyfolytában jár a kezembe a kormány, hogy valahogy bebűvészkedjem a sikánba. Ugye, egyrészt nagyon vicces volt, hogy a Csabi, mikor átültem, akkor még úgy közölte az árát, hogy csak észszel, és így elmondta a listát, vagy nem a listárat, hanem az adott autónak az árát. Meg ugye ő állítgatta be, mert neki ugye azért már volt tapasztalat, tehát azzal mentem, amit ő mondott, hogy ezzel. És valószínűleg, hogy az első szektorban azért voltam nála gyorsabban, mert nálam volt igazából mondjuk az első gumihőmérséklet már ideális, ugye ő még nem biztos, hogy azzal ment. Én végig azt éreztem gyakorlatilag az utolsó kigyorsításig, hogy próbálom tehát eltalálgatni a határait, de hát brutális volt maga a gyorsulás, és meg ugye hát a versenyautósan viselkedik, akármennyire ez nem az, tehát hogy nagyon-nagyon jó volt. Tehát ilyen jó Ferrariban én még nem ültem, pedig már Ferrari versenyautót vezettem. Egyszerűen tényleg kezes volt, következetes volt, tehát hogy minden nagyon jó benne. Ezt nagyon eltalálták, ezt az autót. De hát attól még ugye az ember itt a nullából, tényleg a teljesen nullából nem mentem vele előtte, úgy próbálgattam, hogy itt ez jó ez a féktáv, akkor éreztem, hogy ez egy kicsit hosszú lett, akkor kanyarba is a kigyorsítás, kicsit ugye táncol, de hát véletlenül se csúszom meg nagyon. És akkor kb. A sikán után, ugye a sikán nem olyan jól sikerült, és utána, na mondom, legalább az utolsó kigyorsítás, hogy találjuk már, és ez úgy sikerült. Az sikerült. És akkor néztem, és egy basszus, tudod, ránéztem, mit tudom, már megvan ott, hogyha a szalakorlátot elhagyom, meg a sportbír, és szoktam nézni mindig, hogy hát itt mennyivel szoktam, és tudod, nézem, azt a úristen, Jézusom, nem kéne fékezni a bójáig. Nem, hát mondtam, hogy a bójáig csak nem kéne fékezni, de ott már marha közel volt a kanyar így. Tehát, hogy, és befért, egyébként arra nagyon büszke vagyok, hogy tehát nem kiegyenesítve, hanem valahogy így bebűvészkedtem. Szóval a fék is olyan rajta, hogy elképesztő. Amit látok a körben egyébként, és már utaltam korábban is rá, hogy a hetes kanyarban, tehát a lelátó mögötti kigyorsításon egy nagyon fontos egyenese kigyorsításkor el kell vegyed, mert megtolja egy picit magát, hogy egyszerűen annyira gyorsan jön ki már a kanyarba, hogy nem fér be, ha nem vagy full pontos. Hát igen, meg lehet, hogyha jobban ismerném, nem bíztam benne, hogy onnan még be tudom bűvészkedni, inkább az volt, hogy akkor inkább egyet belőblitek, és onnan már tuti, hogy megy. Tehát az ember azért ilyenkor, ha ennyire erős, meg gyors autóval megy, az elsőre nem próbálja le, hogy itt most pont... És tudtam biztos is, kiadja. És tudtam is, hogy azon a hetes... Csabinak is ment! Ollé! Hát meg tudtam, hogy ott már egy Lambó elvérzett egy ugyanilyenben ember biztos kiadjába, tehát hogy ott azért lehet bajt csinálni. Úgy voltam vele, hogy most akkor egy öblítés, de így tuti meg lesz. De hát mondom, ez nagyon azért még lehetne csiszolni. Kicsit olyan találgattam a határokat, néha túlmentem rajta, néha alul, tehát hogy az egy ilyen játék volt. Tényleg csak az utolsó kigyorsításra voltam úgy büszke, mert akkor láttam is, hogy ez sebességben is jól néz ki, a fene vigyel. Miért kellett nekem ezt így? Amit még egyébként fölírtam magamnak, az pedig a végén tényleg, ami látszik az arcodon, az a megkönnyebbülés, hogy túl vagyok rajta, meg igen, a siker. Hát meg brutális élmény volt, hogy Csabi is mondta, hogy mindenhez, hogy mindent úgy csinálnak, hogy egyébként, ahogy gondolod, még egy olyan gyönyörű hang is társul, hogy ugye magával ragadó az egész. Tehát utána kiszálltam, és mondtam a Csabának, hogy én igazából mennék még vele egy pár napig. Tehát, hogy nyugodtan menjenek haza a tesztautóval, és akkor mi még maradunk egy kicsit. Tehát, hogy tényleg ezzel az autóval nagyon jó élmény menni, úgyhogy visszasírom.
Van a kezünkben telemetria, János mindjárt előveszi. Csabihoz még egy kérdés, amíg János már egy-két meghökkentő telemetria értéket mond. Mindkettőtöknél azt láttam, hogy ellentétben az egy hónappal ezelőtti BMW-nél, amit szintén istenítettünk a jó tuning miatt, ott ugye az volt, hogy fájt, hogy harcolsz, hogy mindketten határon csúszkálva. Itt én a belső kamerákból azt látom, hogy alapvetően mindkét kör meglepően nyugodt vezetéstechnikailag. Az a kocsi minősége miatt van, vagy nem tudtam eldönteni, hogy ahhoz képest, hogy marha gyorsan mentek, meg marha jó az eredmény, meg minden, nem tűnik küszködösnek. Hát ugyanúgy a csúszás határon megy az autó szinte végig, csak valahogy finomabb a teljesítményleadás, hiába sokkal erősebb, ez nem igaz. Pár száz ló erő. M2 is nagyon erős. Igen. Hát az se 600 meg volt. az a maga szintjén borzalmasan erős volt. Az a maga szintjén borzasztóan erős volt, de ugye ebbe az autóban még, ugye ez egy sportautó, az M2 az egy sportos autó, hívjuk úgy igazándiból, ugye mindig azt mondják, hogy igazán jó versenyautót is a sportautóból könnyű csinálni, mert az eleve arra van fejlesztve, nem pedig ebből nincsen 220D, ami meg nem szempont, hogy a bőrönd is elférjen, meg hátul is van-e megfelelő térkínálat, ez a kutyát nem érdekli, ez sportautónak van építve. Tehát ugye a futóm is sokkal kevesebb kompromisszumra kényszerül, sokkal jobban arra lehet hangolni az autót, amire egy ilyen autót kell. Úgyhogy az egész vezetése az kicsit, hát hülyén hangzik, de könnyedebb és nem annyira verejtékes, plusz a teljesítményleadása is sokkal lineárisabb, mint akár egy ilyen tuningolt autó, és akármennyire is jól sikerült az adott tuning. Ezért könnyebb akkor a határon menni vele. Igen. Mert nem annyira agresszív. Meg ugye a súlyelosztás, ez nem mindegy, hogy ez ugye annak ormotoros volt, ez meg hátra. Tehát mindig ugye, amikor hozzáérsz a gázhoz, akkor még beleül szépen, sokkal jobb tapadást érzel hátul, hogy hol az a határ, amin túlmész, vagy egy ormotorosnál azért néha nehéz, főleg ami ilyen nem versenyautónak termett, és akkor nagyon eltolt az arány előre, akkor utána csinálnak belőle egy marha erőset, akkor viszont a hátuljával itt táncolni kell gyakorlatilag. Aha. Na, ijeszti meg bennünket egy-két információ. Azt tudom, a Csabi elszólásából a belső kamerában, hogy bizonyára 4-szer mentetek a pályán 200 fölött. Igen, 204,8 a rajtból, az így az első. Igen, remélem mindenki figyel. A hátsó egyenes, ugye, ami a lelátó mögött van, az döbbenet, az 231,9, tehát egy más autóval visszafele. Igen. Ott a 200-at éppen sikerült elérjük, vagy 210, az már Igen? Igen. Akkor a sikán előtt 213,9. És ebből lesz a 259 a végére. Igen, és akkor a legvége pedig. És van olyan ott, hogy milyen G-erők vannak, meg milyen átlagsebesség van állórajtból. Állórajtból 132,77. Tehát állórajtból. Igen. Egyszer állt a kocsi. Hát de utána elég hamar elérte a 130, és onnantól csak fönt vagyunk. És ami nekem ugye a fékezésre valószínűleg ebből lehetett volna még kicsit jobbat, 1,4 G, és ugye ez nem semi-slickkel, tehát ez egy sportgumival, és az oldalgyorsulás 1,38, szerintem az nagyon jó. Na ez az, hogy tehát például ilyeneket nem tud egy sportos utcai autó, egyszerűen Itt, ha ugye ezen szemi lenne, az azt jelenti, hogy 1,5 körül lehetne vele semi-slickkel fordulni. És azért az ugye az lassulásnak is erős egy utcai autóban, nem hogy... Igen. Nagyon durva. Ugye ez megint a súly kérdése is. Ugye ez így, hogy Spider, meg minden nem kifejezetten erre van, meg ugye a 296-hoz még van ilyen Assetto Fiorano csomag, ami még könnyíti, meg karbonkerék, meg még sportosabb setup, meg minden. Tehát, hogy ha van pénzed, lehet költeni. Ezen, hát jó, ebbe ezek a gyártók erősek eleve, de kapsz is érte valamit, akkor még sportosabbá tudod változtatni az autódat. Úgyhogy mi lehet gőzöm sincs. Ugye? Nekem sem. Érted a kérdést? Valami rakéta. Főleg azért, mert egyébként abban megegyeztünk, hogy egy jó darabig nem akarunk versenyautót hozni ide, mert hogy az nem akarjuk azt elkezdeni, de hogy igazi utcai autóból a mi lehet kérdés, az nagyon... Hát mondjuk egy GT3 RS-sel azért még rápróbálnék, ha már azt mondtam, hogy kanyarba gyorsabb. Látod? Most megnéztem, ahol ráüblítettem, mert biztos, hogy az volt 180. Tehát, hogy 180-nál már ráüblítettem. Csirke vagy. Igen, a kanyarba, hogy... Csirke vagy. Igen, tehát, hogy... Nem tudom, Jani, mi lehetne?
Micsoda, nem figyeltem. Utcai autóból mi lehetne az, ami? Mert ugye azt beszéltük meg, hogy versenyautót annyira nem akarunk ide, mert akkor elkezdődik egy ilyen világháború, de ugye ez egy utcai autó. De versenyautóból is azért... Kevés lenne már, amit... Hát ugye azok általában a vagy a slick miatt. Slick esetleg, de tudnának. hozzátéve, hogy itt most hozhatnánk azért versenyautót slickkel, elég sokat, az se lenne gyorsabb. Igen. Hát valószínűleg mondjuk az NG-knek az AMG GT az gyorsabb lenne slicken. De utcaiból, hát ugye a Ferrarinek van még ennél így felfele, és ugye volt is szó, hogy SF90, de ott például utána a tulaj meggondolta magát, hogy mégse akarja kipróbálni, hogy felszáll-e vagy nem. Tehát, hogy... Egyébként persze, valószínűleg az SF90 az egy picivel talán, de nem vagyok benne biztos, hogy drasztikusan. Hát szerintem ott azon, hogy eleve semi-slick van, meg ilyesmi. Összkerékhajtás. Összkerékhajtás, tehát ott ugye mindenki gyorsítás gyakorlatilag így a... Meg akkor azt mondjátok, hogy a GT3-ból eres. Hát talán igen. Ugye GT2-es az előzőből, az nem tudom, sebességre az tudna hasonlót, majdnem, Igen. de kanyarba szerintem nem biztos. Hát hogy... szerintem az is valami hasonló. Úgyhogy hát nagyon kevés. Igen, nagyon hát kevés. Várjuk a Hölgyek, jelentkezéseket. urak, a feladat adott, ezek szerint van még hova menni hát gyorsabban. 25 következik, megnézzük. Abszolút, hát jön 25, úgyhogy ki tudja. Nagyon-nagyon szépen köszönjük még egyszer, hogy itt voltatok velünk egész 2024-ben, és tegyetek majd így 25-ben is. Mindenkinek nagyon boldog új évet, urak, nektek is köszönöm, és természetesen jövő héten is lesz laptiming, akkor is legyetek majd itt a csatornával. Sziasztok! Modell és hobbi. A Modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a laptiming adásokról sem.